Hivatni méltóztattál? Ferdinánd! Kénytelen vagyok hivatni, ha örülni szeretnék társaságodnak. Nagyon kegyes vagy ma. Csak ma. És milyen fanyar pintorral mondod? Ferdinánd! Tudod, kinek a kedvéért léptem erre a veszélyes útra, mely a herceg szívéhez vezet? Kinek a kedvéért hasonlottam meg az éggel és saját lelkiismeretemmel? Kinek az útját megengedtem, amikor elődömet eltettem az útból? Kinek csináltam a helyet? Kinek a javára teszem mindezt? Csak nem az én kedvemért. Inkább meg se születtem volna. Te másodkézből jutsz a szerencsédhez, nem tapad vér az örökségeden! Ezen az ünnepélyesen lemondok! Arról az örökségről! Hallod-e, fiatal ember, ne adj ki a sodromból! Ragyogó távlatok nyílnak meg előtted, később pedig egyenes útat róhoz! Mondd, ez nem lelkesít téged! Én a nagyságról! És a boldogságról. Nem egészen úgy vélekedem. Az én eszményem a boldogságról. Szerényen visszavonul saját szívembe. Itt vannak eltemetve az én vágyaim. Remek! Pompás! Kifogástalan! Még ma rákezdánod magad, igen, még ma, hogy megházasodjál! Micsoda? Csak semmi ceremónia! Bejelentettelek Lady Milfordnál! Haladék nélkül felkeresed és megmondod neki, hogy a vőregénye vagy! Ha annak a nőnek! Nem ismered? Ki nem ismeri? Hiszen az egész hercegség botrány köve ez a nő. Egy törvényesen elismert szajta. Elveszte! Nem! Isten a tanú, hogy nem! Rendelkezzék az életemmel, ha ez felfelé segíti a pályáján. De a becsületem! Látom már, hogy egész ember vagy. És megérdemled a hercegség legjobb feleségét. Legyen tiéd, még ma délelőtt eljegyzed Osztehány grófnőt. Rászántad ezt az órát, hogy teljesen összezúz? Pedig remélhetőleg ez a házasság nem foszt meg a becsületettől. Nem. Várom, Ferdinánd, hogy kifejtett háládat. A választás... kifogástalan. De nem tehetem. Nem szabad. Könyörüljön! Nem tudom a grófiót szeretni. Beleestél a csapdába. Így hát, nem a becsületérzésed ágaskodik a Lady ellen? Bejelentettelek a Ladynek! A hercegnek szavamat adtam! Tudja már az udvar és az egész város, ha meghazudtolsz. A fejedelem, a Lady a város előtt meghazudott, hallod-e, kölyök? Vagy ha nyomára jövök bizonyos históriának. Hallod? Megállj! Mitől tűnt el minden tűz az arcodból? Nincs semmi, semmi. És ha volna valami mégis? Semmi. Azt mondom, a csehér! Vagy menekülj a haragom elől!